Végre van egy hely, ahol együtt lehetünk, és jól érezzük magunkat, és közben beszélgetünk, és a közösségépítés, számomra a közösségépítés itt a legfontosabb, azon kívül, hogy itt természetesen mindenki megveszi azt, amit szeretne. You say you need your space, then pull me close. I read your silence, louder than most. One day you're warm, the next day you're cold. Got me second guessing what I already know. Úgy jöttetek, hogy merre van a hársa, de azt kérdeztél? De, mert hogy még nincs egy éve, hogy ide költöztünk. És akkor most megtaláltátok a hársfát. És most megtaláltuk a hársfát, mert igazából a völgyben lakunk. Ja, értem, a jövünk a patakon. Pont ott. És a hársfától elmentetek, ott vannak ilyen magaslesek, de föl lehet mászni, legközelebb gyertek arra. A hársfától egy 50 méterre, hogy elsétáltok, pont felétek, a völgy fele, 4-5 magasles van, és arra föl lehet mászni, gyerekekkel felnőttek, a vadászoknak így az etezőzikek, etető ott van mellette például. nagyon menő. Egyébként szia! Újság van már. Szia, na Juhász Lújza! Szia! You hit me up when the nights get slow, but then disappear when the highs get low. Nagyon büszkék vagyunk Szokolyán, mi 15 éve lakunk itt, hogy végre kialakult itt egy olyan új közösségi tér, ami korábban nem volt. Ezen a településen nem volt egy központi helyszín, és szerintem ez most pont annak példája, hogyha szétnéztek, itt olyan helyi lakosok vannak idejövő turisták, most éppen a vendégházaknak a lakói itt vannak már. Szóval sok mindenki, aki élvezni akarja a közösség erejét, akar jókat enni, jókat inni, helyi termelőktől vásárolni, és egyszerűen csak jól érezni magát itt a Börzsöny szívében. Tudok kártyával fizetni? Természetesen. Legközelebb tessék hozni több Legközelebb most már tudom, hogy mire készüljek. Hála a Jóistennek azért a tapasztalat azt mutatja, hogy a kis helyi piacok, tehát a kistermelői piacok egyre jobban kezdenek újra divatba jönni, és egyre nagyobb létjogosultsága van neki. Egyre több család, főleg a fiatalok választják ezt a tudatos táplálkozást, hogy nem a nagyüzemi adalékolt termékeket vásárolják, hanem úgymond a házilag készült adalékmentes, én most a húskészítményekről tudok nyilatkozni. Mellette viszont, hogyha a szervezők kiegészítő programokat is raknak mellé, hogy egy zene, gyerekeknek egy arcfestés, vagy bármilyen foglalkozás, ugye hatalmas közösségépítő ereje is van neki. I ain't your maybe, tell me what it is, 'cause I'm way too grown to be messing with a love like this. I give you love, but you ration yours. You open up just to close the door. You stay closing doors. I stay up late, trying to read your mind. Itt ezt látom, hogy ez nem csak simán piac lehet, hanem itt létrejönnek beszélgetések, régen láttalak, ismerkedés, a vásárló, aki nálam vásárolt, az beszélget is velem, és ezáltal már más kötődés is kialakulhat. Lassan 20 éve, hogy beköltöztünk a Börzsönybe, patak mellé, erdő mellé, és azt gondolom, hogy a felgyorsult világunkban ez egy nagyon jó hely, tehát hogy minket is sok minden kötött Budapesthez, de a Börzsöny az közel van, elérhető, és nekünk ez a legközelebbi, legjobb hely volt, ahová tudtunk költözni, úgyhogy nagyon, nagyon szeretjük. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on the spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love this paper thin, so why you always halfway in? Halfway